És azon keresztül eljussunk az önvalóhoz, eljussunk az egységhez. Minden emberbe, én meggyőződésem, a DNS-edbe van kódolva ez a késztetés, hogy keresd az erényeket. Az erények, mint a szeretet, a szelídség, a boldogság, a bölcsesség, a megbocsátás, a szabadság, és még sorolhatnám, mert van körülbelül 100 belőlük. Ezek az erények mindenkiben ott vannak. Ki az, aki nem keresi a szeretetet, aki nem vágyik a szeretetre? Bárhol az utcán megkérdezed, hogy mi a legfontosabb az életben, az emberek mindig erényeket sorolnak. Akár az egészséget, az is egy erény. A bölcsességet, a szelídséget, a szabadságot, a békességet, a csendet. Ezek mind erények. Belénk van ez ültetve. Mert amikor az ember a szellemmel azonosul, akkor az erényeket éli meg. És ez a legfontosabb. Mert a legegyszerűbb hétköznapi nyelven egy mondatban el lehet mondani, hogy mikor vagy a helyedem. Ha boldog vagy, nem? Mikor vagy a helyedem? Amikor nem szükségben, hanem bőségben élsz. Mikor vagy a helyeden? Amikor békesség van benned, nincs stressz, nincs félelem. Mikor vagy a helyeden? Amikor szabad vagy. Azt tenni és úgy élni, ahogy neked jól esik, hogy élvezni tudd az életedet. El tudjátok ezt fogadni? Ezek az erények azért vannak jelen az életünkben, mert ők jelzik, hogy a helyünkön vagyunk, és csak akkor tudjuk megélni az erényeket, amikor a szellemmel, a külső szemlélővel azonosulunk. Ez a legfontosabb felismerés, és a legegyszerűbben így lehet megfogalmazni, mert ezt még a gyerekek is megértik. A tanulatlan emberek is megértik. Ehhez nem iskola kell, mert ott van benned ez a természetes lényed működése, hogy ezeket keresi. Észrevetted már ezt? Ki az, aki észrevette magán ezeket a tüneteket? Hogy erre vágyik, ezt keressük. Minden emberbe bele van programozva. Minden emberbe. És ezt bizony egyetlen egy vallás sem tulajdoníthatja el, vagy teheti a magáévá. Egyetlen egy Isten se. Mert ez egész egyszerűen a természetes működése az embernek. És itt most azt szeretném nektek ebben a 2 napban megtanítani és elmondani, hogy te ebbe a valóságba, ebbe a minőségbe hogy tudsz bekapcsolódni és benne maradni. Hogy tudod ezt úgy átvinni az életedre, ezt a szemléletmódot, hogy működjön, és közben nagyon egyszerű legyen. Ezért például még az idegen szavakat is majd igyekszek elkerülni. És ha kell is valami idegen szó, mert úgy tanultátok meg, akkor azt is majd tisztázzuk mindig magyarul, hogy a fejünkben magyarul legyen meg, mert a magyar egy csodálatos nyelv. Mindenre van szava. Olyanok is, olyan szavakról is beszélek, mint például a szemlélődésről. Amikor azt mondod, hogy külső szemlélő. Értitek a szemlélő szót? Vajon mit érzel, amikor szemlélsz? Ki az, aki szokott szemlélődni? Jót érzel-e, avagy rosszat? Ez az, semleges, nagyon jó, nagyon vágjátok. Ez a semlegesség. Például angolban nincs meg a germán nyelvekben ez a szó, még a új latin nyelvekben sincs szemlélődés. Tudtátok? Ott maximum megfigyelő lehet. A magyarban meg van szemlélődésünk. Az az érdekes, hogy a magyar nyelv az összes erényt leírja. Míg a többi nyelvben az erények jó részét körbe kell írni. Egyetlen egy vallás tartalmazza az erények listáját. Egyetlen egy vallás. Az pedig az iszlám. Az erényekből már csak párat tartalmaz a buddhizmus, és még annál is kevesebbet a kereszténység. Valahogy ezt a témát így kerülik. Mert tudják, hogy ha valaki képessé válik az erényekben élni, az azt jelenti, hogy a minden tudás is rendelkezésére lesz. Vagyis mindent tudni fog. Akkor onnantól kezdve azt az embert kell-e vajon vezetni? Fog-e 10 fizetni? Hogy vezessék, hogy megvezessék. Érted? Szabad lesz.
Na ezért nem így működik a világ. Mi azt vettük a fejünkbe, amíg hagyják és engedik, addig ezt meg fogjuk osztani és tanítani. És azért vagyok nagyon hálás, hogy itt élhetek ezen a kis országba, mert itt azért vagyunk többen, akik ezt tanítjuk. És vanunk egyre többen, akik ezt fölismerve bevisszük a mindennapjainkba, és gyakoroljuk. Jó, ez lett volna az előszó. Jó, én most táblához járulok. És azt ajánlom nektek, hogyha valaki szeretné a táblát lejegyezni a füzetébe is, akkor úgy érdemes, hogy elfekteti a papírlapot, mint ahogy itt ez a tábla is fektetve van. Jó? És itt fogunk indulni, és így fölfele megyünk, így fogom a tudatszinteket fölírni, nem túl nagy betűkkel, de mindig mondom, hogy éppen mit írok föl, és akkor te is tudod, jó? És tulajdonképpen a tábla így ebből az irányból, mint egy grafikon fog szépen betelítődni, jó? Az első, a táblázatot egyébként úgy szoktam hívni, hogy emberi tudatszintek. Jó, tehát próbáld, lehet ezt is egy kicsit tisztázni kell. Az ember szavunk, az az ego. Jó? Az ember a testében, a lelkében és az elméjében egészséges, és ezekre a tudatszintekre tudatos lény. Jó, ezt jelenteni a magyar ember szó. És azt jelenti, amit latinul egónak hívunk. Ismerős ez az kifejezés? Ego. Hogy mivel azonosítom önmagamat, erről még lesz szó. Jó, tehát a test, a lélek és az elme hármassága. Jó, ő az ember. Jó? És amikor azt mondom, hogy emberi tudatszintek, akkor arról fogok beszélni, hogy emberi mi voltunkban, így anyagi mi voltunkban, milyen tudatszinteket tudunk megélni, megtapasztalni, és mik azok a tudatszintek, amely tudatszinteket tudatosan használva tudunk például teremteni, vagy éppen változtatni a saját, vagy mások életén, jó? Vagy a világ folyásán akár, jó? Tehát így értsétek ezt az emberi tudatszintek táblázat elnevezést, jó? Tehát az első, úgy mondjuk, hogy test, és itt 3 tudatszint van. Az első, vagy a legalsó, az mindig a legsűrűbb, a legkézzel foghatóbb, ez a ős sejtek tudatszintje, jó? Így írom, hogy ős sejt. Jó, ebben van még antianyag is, meg egyéb furcsa olyan részecskék, amik a már átalakult és konkrét sejt szerkezetet fölvett sejtek, a regeneráció folyamán ugye úgy működik az emberi test, hogy megvágod magad, és meggyógyul magától. Vajon miért gyógyul meg? Hát mert vannak őssejtek. És van mindig visznek infót. És az őssejtben benn van egy olyan DNS állomány, ami tudja, hogy te minek lettél teremtve, és azt szerint fog helyreállítódni a tested, ahogy az őssejtek által őrzött információt megkapja. Na most, ha itt elvágod magad, akkor ide mondjuk nem még egy fül fog kinőni, hanem amikor oda megy az őssejt, tudja, hogy az ujjacskádat kell, hogy rendbe rakja ott is mondjuk a bőrállományt, mert megvágtad. Jó? Ki gyógyítja a testedet meg igazából? A doki? A természetgyógyász. Anyuka? És a kenőcse? Nem, a te tested. Jó? Ezek az őssejtek. Olyan szinten meg lehet tanulni tudatosan kezelni a testedet, és ez a test tudatosság része lenne, hogy én megmondom az őssejteknek, hogy na, most gyorsan kell dolgozni. Egy csontot összeforrasztani, például egy tudati gyógyász meg tud csinálni 3x10 perc alatt. Tehát 3x10 perc, így módon egy csontot összeforrasztani. Nem 3 vagy 4 hét, hanem 3x10 perc. Csücs le, Ákos, ide előre. Jó? Na most ezt az őssejteid miatt tudod, és hogyha te beszélgetnél az őssejtjeiddel, egyszerű meditációba, ahogy jön, ahogy az intuíció hozza, tudnál beszélgetni, azzal, hogy megbeszéled velük, hogy mit kell helyre rakni, stimulálnád a gyógyulási folyamataidat. Ez ennyire egyszerű. És ez is a testtudatosság része. Ki az, aki szokott így beszélgetni a DNS-ével, az őssejtekkel, a sejtecskéivel, szerveivel, kezeket föl?
Nagyon helyes, már vagytok néhányan. Jó, ezt tessék hinni benne. És tessék kipróbálni, mert működik. Ha te hiszel magadba, a tested is hinni fog önmagába. És egészséges leszel. Jó, a következő a biofizikai, így írom, hogy biofizikai, sőt ide írom, hogy kémiai. Jó, tehát biofizikai vagy kémiai test. Na. Jó, tehát ez, amit ugye körbe tudunk járni, körbe tudunk tapogatni, körbe tudunk nyalogatni, meg tudjuk csodálni, szeretni, vagy épp utálni. Itt megint jó kérdés a testtudatosság kérdése ezen a szinten, hogy mit tudom én, egy kicsit zsírosabb volt a koszt, és szólok a májamnak, hogy figyelj, most kicsit több epe kéne. Meg hígabb. Ki az, aki ezt szokta gyakorolni mondjuk egy jó pörkölt után? Elfelejtetted? Nem baj, legközelebb már be tudod vetni ezt a tudást is. Jó? Mert nagyon... ugye az emberek többsége ugye el van a testével. Így fogalmaznék. El van a testével. És igazából, hát nem tudom mennyire tudatos az. Te például hány pontot adnál 1-től 10-ig magadnak? Mennyire vagy tudatos a testedre? Ki az, aki azt mondja, na 5-öt kiad? 10-et? Gyorsan levette a kezét. Ha kimész Indiába, látsz ilyen furcsa jógikat, akik ilyen furcsa dolgokat tudnak. Igaz, ők arra teszik az életüket, hogy ezt gyakorolják, tehát nem feltétlenül ez a mi útunk, de annak ellenére meg lehet tanulni, tudatosan figyelni a testre, elfogadni és adni az igényeire, a jelzéseire, és igen, lehet megtanulni, irányítani. Ezeket is ilyen meditatív gyakorlatokba meg lehet tanulni. Nagyon fontos része a tudatosságnak, hogy a testre mennyire figyelünk. Jó? Tehát, hogy mit eszel, mit nem eszel, hogyan öltözködsz, milyen a környezeted, hogyan ápolod a testedet, és így tovább. Mennyire érzed, mennyire figyeled meg, ahogy mit szeretne. Ez mind a test tudatosság része, és bizony fejlesztendő. A következő tudatszint az étertest. Megnézem, hát van, ami jobban fog. Na, ez jó lesz. Tehát az étertest, mi csak így hívjuk, ez egy elektromágneses mező, ide írom, hogy IM, aki fizikus ért, miről beszélek. Elektromágneses mező, ez az aurának az első rétege. Jó, ez még szigorúan a fizikai testhez tartozik. Úgy képzeld el, hogy a sejtközi állományban egy nagyon intenzív részecske áramlás zajlik. Ezt hívják energiának a magyar köznyelvbe, holott az energiára van magyar szavunk. Nem tudom, tudjátok, hogy mi az energia magyarul? Áramlás. Mivel kezdődik? Árral. Ár. Mi az ár? Amikor valami anyagi minőség megy szabadon, ahogy ő akar. Érthető? Jó, és az áram szavunk, ugye azt használjuk az elektromos áramra is. Az elektromosság is áram magyarul. Az is ez jelzi, tehát megy, halad, nem kell beavatkozni, működik. Milyen a folyó? Áramlik a folyó. Láttátok a Dunát mostanában? Lehet látni, hogy megy lefele, mármint délnek arra. Oké, megy magától? Kell benne segíteni neki? Hát ha elakad, akkor esetleg már árvíz lesz, de egyébként meg hadd menjen. Igaz? Na így működik a tested is. És a sejtközi állományban van egy áramlás, részecske áramlás, nagyon sokféle. Elektronoktól kezdve nagyon-nagyon sokféle, több százféle részecske. És ők azok, akik egyébként a sejtek közti kommunikációt bonyolítják, ők azok, amik viszik a különféle tápanyagokat, információkat. Ha ez nem működne a testedbe, elakadna, akkor beteg leszel. Jó, ezt idáig tudjátok, talán energiagyógyászatot kitanult már. Áramlásgyógyászatot. Reiki, Prananádi, van ilyesmi? Ismerősek ezek a dolgok, amikről beszélek? Tehát ezt ma már a tudomány úgy fogalmazza meg, hogy semmi gond. A sejtközi állományban a részecske áramlás, azonban ez a részecske áramlás, amit mi energiának hívunk, ez nem áll meg a bőrödnél, hanem még egy 5-10 centire kijön. Kirlián úr, az egy orosz akadémikus volt, amikor először az első aura fotókat elkészítette, még leveleken, már látszott és kimutatta,
hogy a levelekben is az áramlás megy tovább a határaikon túl is, ugyanígy aztán az emberi testen is, amikor ezt fotózták, már lehetett látni. Na ez az a bizonyos étertest, ez az aura első rétege, amelyet látni, megfigyelni 5 perc gyakorlás se. Ki az, aki látja az aurát? Ki az, aki használja az auralátást? Ide írom, hogy aura első réteg. És akkor ezt megmutatom, lássátok az aurát. Ide állok, látszik? Hajni, látszik? Segíts nekem. Van egy titka az auralátásnak. Nem tudom, hallottál-e arról, hogy mondja a magyar, milyen szóhasználat van, vagy hungarizmus arra, amikor azt fejezzük ki, hogy valakiről akarjuk tudni az igazat, hogy igazat mond-e, vagy hazudik. Szemek közé néz, így van, így mondjuk. Úgyhogy én is ide állok, és az a kérésem, hogy nézz a szemem közé. És hogy a szemem közé nézel, tehát erre a pontra, csak erre fixálj, és most rászánjuk az időt, nézegesd azt a pontomat, egy kicsit oda is nézek, hogy ti is oda nézhessetek. Jó, csak a szemem közé, még oldalról is fogod látni, hogy a testemet egy fényesebb réteg veszi körbe. Látszik így a táblától? Ez az aura első rétege. Bonyolult volt? Láttad eddig is? Nem? Hát most látod. Minden embernek megvan, csak azt kell tudni, hogy ide, erre a középvonalra fókuszálj. Jó? A fiúk azért néznek mindig ide a női cicikre, mert egyébként az aurára kíváncsiak ők, ne így mást. De ami a lényeg, a szemek közé nézel, az a partnernek, akire ránézel, olyan, mintha a szemébe néznél. Meg örül is, hogy na, végre valaki a szemébe néz. A valóság az azonban, hogy amikor a szemek közé nézel az illetőnek, kirajzolódik az aura. És az aurának van egy mozgása. Megpróbálom megmutatni, hogy például elmegy fölfele, nem tudom, sikerül-e megmozgatni, vagy elmegy balra, nekem balra, vagy épp jobbra. Nem tudom, sikerült-e. Jó, tehát van egy mozgása, vagy éppen így megpróbálom föltölteni, vagy éppen összecsukni. Nem sikerült? Az nem mindig sikerült. Az aurának van egy mozgása, tehát ha itt van az emberkénk, akkor alapban ez így szépen körbeveszi a szervezetet. Jó? Viszont amikor az aura elmegy, mondjuk eltolódik emberkénknek, tehát ő neki jobb oldalra, az azt jelenti, hogy a jövőben van, tehát valami jövőbeni dologról van szó, tervről van szó, álmokról van szó, de amikor elmozdul, az, amiről beszél, az nem úgy lesz, vagy nem biztos. Nem tudom, értitek-e? Nem stabil dolog. Tehát hogy például azt mondja, hogy figyelj, adod azt a könyvet, mert én úgyis megyek a könyvtárba majd a jövő héten, és akkor elviszem neked. Érted? De ne add oda neki, ha elmegy közben jobbra, mert nem fog menni a könyvtárba. Ő még nem is tudja, de nem. Jó? Jó, vagy ugyanígy elmehet neki balra is, tehát így elmozdulhat kifele balra, akkor azt jelenti, hogy a múltba van, elment a múltjába az illető. Általában ez leragadásokat jelent, amikor például beszélgetsz valamiről, és én azon már rég túl vagyok, már megvan oldva, és közben elmegy neki az ő bal oldalára, akkor azt ne hidd el, mert nincs megoldva. Jó? Tehát neki az még nincs rendezve. Jelzi azt, hogy egyrészt sok a töltés rajta, tehát az neki egy érzelmi blokk vagy egy trauma, meg jelzi azt is, hogy nincs rendben, mert azonnal reagál rá az aurája. Jó? Tehát olyan szintű működést jelez az aura, ami sokszor a tudat alattiban van, ő neki még ez nem is tudatos. Jó? És van aztán olyan, hogy például az aura elmegy így fölfele, és ilyen kucsmás lesz. Tehát van egy teteje, mint amit az előbb sikerült megmutatni. Ilyenkor, ez akkor van, amikor hazudik, vagy füllent az illető. De figyelj, amikor nem tudatos rá, hogy hazudik, akkor is elmegy az aurája. Tehát ha a tudat alattia hozza azt, hogy nem azt mondja, ami van, mert van ilyen, akkor is ugyanígy jelez az aurája, és van olyan, amikor nagyon nagy gondban van valaki, de tényleg nagyban, például gyászban, félelemben, szorongásban, amikor úgy megy el az aura, hogy így egyszerűen
szürkül, elhalványodik, nincs lezárva. Tehát nem ilyen kucsmaszerű, hanem itt a tetejét nem is látod. Amikor ilyet látsz valakin, az azt jelenti, az aurája arról árulkodik, hogy nagyon nagy problémában van. Jó, például öngyilkosoknak napokkal előtte már, mielőtt megteszik, már ilyen az aurájuk. Jó, tehát érdemes ezt is megtanulni. Jó? Azon kívül ugye az aurának van egy mozgása. Tehát az, hogy éppen hány centis az az aura, az leírja, hogy mennyire jó egészségben van az illető, vagy mennyire van betegségekkel küzd esetleg, mennyire pozitív, mennyire energikus, mennyire lelkes, mennyire aktív életet él, és mennyire tudatos. Minél tudatosabb, annál tisztább a fénye, és annál ragyogóbb, minél tudatlanabb, annál halványabb, úgyhogy lesznek olyan emberek, akiket nézel, hát nagyon a szemek közé néztél, akkor sem fogsz látni semmit, mert ők annyira a békucinak a popója alatt vannak, hogy egyszerűen nem fogod látni. De ilyenkor, ha egy kicsit szeretettel vagy felé, és mered áramoltatni a áramlást, akkor azzal föltöltöd, és akkor azzal, hogy az aurája föltöltődik, utána fogod már látni. Jó, ezek ilyen kis apró trükkök. Nem egy bonyolult dolog, igaz? Ami a lényeg még, és el szoktuk mondani, hogy itt a külső oldalán, vagy itt az első réteg külső határán, a második aura rétegbe, ami egyébként egy ilyen tojás alakú valami, és az egy jó 30 centi még, alapban 20-30 centi, ott jelennek meg a kettő határán a színek, egy kicsit úgy jelennek meg, mint az északi sarki fény, egy picit úgy játszódva, elhalványulva, megjelenve, és sokszor nagyon gyorsan színt is váltva, amire aztán a magyar mit mond? Azt mondja, hogy színes személyiség. De aztán, ha olyan van benne, akkor van ilyen, hogy zöld féltékenység, sárga irítség, lila köd. Ismerősek ezek? Jó? Tehát a lila ködöt arra mondják, aki már nagyon harmadik szemes, érzékel folyamatosan, és nem úgy, ahogy a többiek. Azért lila köd neki, mert megjelenik az a lila folt, és hogy ő már nincs két lábbal a földön, gondolják a többiek, mert egész máshogy közelít meg mindent. Mert egy harmadik szemes ember azért olyan összefüggéseket lát, amit az átlagember nem. Jó? Tehát ott jelennek meg a színek. A színek alapján azonban ítélni nem szabad. Jó? Sokan úgy tanítják, hogy mindent megmondanak a színek, ez nem igaz. A színeknél ez a fajta, tehát az aura első rétegében megjelenő mozgások, annak a fényessége, vagy tompassága, vagy teljes kifehéredés, például a halál előtt pár nappal teljesen fehéré, de tompává válik, onnan tudjuk, hogy például valaki elkészül. Van olyan is, hogy teljesen be van szürkülve az aura, ilyen sötétes szürkés, majd nem azt mondom, mintha fekete akar lenni, ott meg komoly, például rákkal vagy más komoly betegséggel küzd az illető. Általában a lúpusz, a rák, az meg néhány autoimmun betegség, ami így tompítja és szürkíti az aurát. Jó? Tehát akkor ezt is megbeszéltük. Nem tudom, hogy így van esetleg kérdés ezzel kapcsolatban. Nincs, jó? Ezek az infók többet adnak, mint a színek. Tudnélik, a színek leginkább az érzelmi folyamatok szerint színeződnek el. És az érzelmi folyamatok, azok az emberre vonatkozólag infók ugyan, de nem mérvadó információk. Mert az ember személyisége nem a lelkisége, hanem a mentális folyamatai, hogy miről, hogyan gondolkodik. És nagyon fontos, majd erről fogok még beszélni, hogy mindaz, ami a lelkedben történik, a gondolkodásod következménye. Jó? Jó, ha nincs kérdés, megyek tovább. Jó? Ezeket letörlöm, vagy lefotózzátok? Minden egyelőre fönt hagyom, jó?